Szép volt. Pick up your weapons and fight. Monster, még megnéztem a Steam-et, reportolva lettél. Volhat. Már van egy vadbandot fél éve, lefoghatsz vele, légy szíves, van egy vadband fél éve. Ez a szerver nem vadszvédett, majd X-nek megírom, hogy védje le, úgyhogy nem tudsz ide feljönni, te kis passzokó. VH-zol, bazd meg, hát ki? Hát VH-zolt, verőbe adszuk, köcsög gyerek, VH-zolt, bazd meg. Van egy szar vadbanod, azt ide jössz nyomvacos szaróra, mert csak ide engedte el. Erre vered magad, ki csicska arcú. Jól le lehet állni Monster Week-ra. Aha. Cseréljenek el az ukránok, bazd meg darabokba. Most is VH-zol, cserélted. Most is VH-zol. Veréd, geci. Várjál, hogy megmondom én Bokinak, verje el a szádat, a csicska. De most hallgassál. VH-zolt, csicska. Reportoltunk hárman. Meg fogom osztani még 10 darab csoportba a profilodat, hogy reportolunk. Majd rájössz, mondom. Biztos kitesznek mindenhova. Most is VH-zol, mit hazudsz te verélgesek, néztelek kamuizével. Ki megette? Nem vagy jobb. Hagyjad már fáj neki, Monster Week, hagyja. Nem osztály, te meg bekopázzál már. 10 évesen. Minden, majd elintéznek. Na, sás.